Bella István, szebbnek szültél. Együtt születhetett szívem szíveddel, ezért vagy ilyen, mint én. Mert ugyanaz a fa ágán sarjadtunk valaha. Ugyanaz a vér vert arcodért, vert arcomért. Ugyanaz a tej delelt melleden, mellemen, s az a kéz, ugyanaz a jobb etetett meg és mosdatott. Hát milyen álnokság! Mi volt, mi tőled így elpusztított? Mit vétkezhetett szívem, hogy így számüzetett tőled, hogy csak találgatom, ki vagy? Honnan vagy rokonom? A hang. A hangod ismerős, itt volt a torkomban előbb. És ahogy beszélsz, a haj, a szem. Jaj, Istenem! Testvér, csak testvér szólhat így, ha tükrével találkozik. De rád nézés fölújjon kezem. Te vagy kezem. Rád nézés fölújjong a szám, arcod hazám, szemed hazám, és minden szerv külön-külön beszél, öröm, fagy, kín, elkezd kiáltani, magad magamnak vallani. Hallgass csak, milyen hangzavar, gyöngyzöre, jéghang, csodajai, hajnalbánat, születés, gyöngyvirág, verítékezés, és mind szólal, és mind beszél a sírás, a csukló nevetés. Tenned kéne már valamit. El kéne halkulni kicsit. Halkulni arcvonásnyira. Csupán csak dobbanásnyira. Csak te halt. Csak te értheted. Éltem. És csak most éledek. Hát szólj rám! Ne mondja ki szám! Szebbnek szültél, mint az anyám.